Fogjátok meg egymás mellett. Gyertek csak. Gyertek! Az összes zöldséget kérjük. Anyáik is jöhetnek. Hol vannak anyáik? Anyukákat ide kérjük, segítsenek nekünk. Nagyon jó, és ki lesz a mi mozdonyvezetőnk? Na gyere barátnőm ide előre. Téged hogy hívnak? Szóé lesz a mi vonatvezető. Nevezünk téged mozdonyvezetőnek. Na figyelem, viszont ez a vonat pöfögős lesz. Hogy pöfög ez a vonat? Megfogjuk a kezünkkel a pöfög, nem tudom. Megfogjuk a pöfögőjét és pöfögünk egy hangosat, hogy pöf. Hangosan. Pöf. Majd megfogjuk a másik kezünkkel a húhogóját. És meghúzzuk, hogy Nem hallom, hogyan húlog az a mozdony? Na Katica, mi mentünk a vonattal. Indulás! Gyertek! Erre a sinen, átmegy tűzön vízen, a mozdony a 100 kocsi, a percig sem pihen. Vasból van az egész, vassak kerekelés, vas a duna, vas az utas, indulásra kész a vonatunk. Zapatok, és meg nem áll a vonat már. A vonat itt, rögzakatok, és meg nem áll a vonat már. Dübörög már. Na fogd meg a pöfögőjét és hogy pöfög? Hangosan! Még egyszer! Hallja? Nagyon jó, na gyerünk tovább! Hiszen pöfög is megdöcöl, nem baj, ha dübörög. Hallja meg hát mindenki, hogy vonattal jövök. Mert aki ide beszáll, a szava is elállt. Megy a gőzös kanizsára, senkivel se vár a vonat. Rögzakatok, pöfög, és meg nem áll a vonat már. A vonat rögzakatok, pöfög, és meg nem áll a vonat már. Dübörög már. Na fogd meg a húhogot és hogy húhog!